Vendégóra. Sajtóklub. Vándor voltam boldogos, vándor, mint a gólya, úrjongattam újkor, Isten csavargója. Uti feszületni, mindig csöndes lettem, bozontos kutyámmal áldogáltunk ketten. Tiszta fasaruban jártam síkot, dombot, s bebetartogattam, amit Krisztus mondott. Meg nem botránkoztam, szemlélődtem békén, bocsis durvaságán, babok kövérségén. Nyűvet nem tipoltam, nem kínoztam kókot, tréfát, bort szerettem a csókot. Minden kedves hallgatónkat szeretettel köszöntöm, Mihály István vagyok. Vendégem az élő sajtóklubban Krajnik Nagy Károly közíró, akit szintén tisztelettel és szeretettel köszöntök. Köszöntöm én is a hallgatókat. Hát Karcsi bátyám 70 éves vagy az idén, ebből az alkalomból beszélgetünk most, és próbálunk egy kötetlen, nem lexikonszerű beszélgetést összehozni erről a 70 évről. Újságírói és tanári pályádról, hiszen mind a kettőre büszke vagy, mind a kettőt fontosnak tartod, dolgoztál a Brassói Lapoknál, a Szabadságnál, alapítottál közgazdasági lapot, szerkesztettél, sőt még mindig szerkesztesz egyházi folyóiratot, szenvedélyed pedig a közéleti újságírás, de emellett jutott időd, és volt kedved ahhoz is, hogy gyerekverseket írj, nem a gyerekeidnek, hanem az unokádnak, és hát ezen kívül számos könyvet szerkesztettél, sőt, verseket is fordítottál. Hogyan és hol kezdődött ez a sajtó iránti érdeklődés és szeretet? Hát, ha jól visszagondolok, akkor még az elemi iskolába 4. vagy 5. voltam, amikor egy fali újságcikkem kikerült a Pionír újságba, 2 illusztrációt mellékeltek benne szépen keretbe, kurzív, és akkor a nyomda ördöge megcsapott. Rá egy évre aztán országos levelezői versenyt is nyertem, és akkor egy darabig, 6.-7. osztályig ez így ment. Aztán jó 10 év szünet következett, nehéz idők jöttek, és majd csak az egyetemi évek, a bölcsészkari évek vége felé kezdtem ismét sajtólevelező lenni, akkor indult a Hét folyóirat. Bukarestből Kovács András az igazság volt egykori főszerkesztője a Hétnél, akkor szerkesztőségi titkár volt, és egy ilyen fórum nevű rovatot indított, ahol kezdtem jegyzeteket közölni, kis apróságokat, aztán bölcsész nyári gyakorlaton bekerültem a Brassói Lapokhoz, és innen már aztán egyenes volt az út. Említetted a Pionír újságot, ez a Jó barátnak volt az elődje, így ugye? Van. És itt egy díjat is nyertél, és majdnem fényképész lett belőled, hiszen a fődíj egy nagyon szofisztikált fényképezőgép volt, ha én jól tudom. Igen. Egy Optior márkájú. Igen. Hát ez a szofisztikált azt jelentette, hogy ma már gyerekjátékszernek tekinthető, hát nem lehetett vele se időt, se fényerősséget, se semmit. Viszont beállítani, ha jól tudom, 4/50 bani óriási összegbe került, hát egy az országos versenynek akkoriban ez volt az első díjás, sokat mondhat a korból, de minden esetre ez a fényképezés azóta is, de nagyon amatőr szinten azóta is egyik gyengém hobbim. Tehát akkor te már 4. osztályos korodban újságírónak készültél, meg volt az első sikerélmény. Hogy alakult a sorsod mégis úgy, hogy aztán gyári munkás lettél?
lettél, hiszen a Sztrágó-Rossú tehergépkocsi gyárban keményen melóztál évekig. Még mielőtt újságíró lett belőled. Ez még az egyetem elvégzése előtt volt? Így volt. Hát nem hiszem, hogy újságírónak készültem volna. Mondottam, hogy ez a pionír dolog, ez nagyon hamar meg is szűnt, és jó 10 éves szünet következett. Hát nehezebb idők, főként családi nehézségek miatt mentem aztán később egyetemre is. Úgy jöttek be a Sztrágó-Rossú, a tehergépkocsi gyári évek, amit akkoriban veszteségnek gondoltam, de végül is rengeteg dolgot nyertem, és újságíróként is nagyon-nagyon sokat hasznosítottam belőle. Magyar-német szakos diplomát szereztél a Bábes-Bolyai Tudományegyetemen, a bölcsészkaron, amit akkoriban aztán filológiának hívtak, aztán tanár lettél. Tehát még véletlenül sem újságíró az egyetem elvégzése után, hanem a Somlyó-Újlaki Általános Iskolában tanítottál. Mit is? Magyart vagy németet? Magyart, németet, talán még testnevelést is. Ez volt, de akkoriban már az újságírás felé kacsingattam, mondottam, hogy a harmadévi gyakorlat után már szó volt, hogy néhányunkat felvesznek a brassói lapokhoz. Hát voltunk vagy 3-4 komoly jelölt, de hát én voltam az egyetlen brassói, és akkor egy év tanítás után sikerült hazamennem. Szerencsém volt, mert az én nemzedékemből már nagyon kevesen találtak helyet maguknak a sajtóban, illetve vették fel, akceptálták őket. Pedig ez egy felfele ívelő korszaknak tűnik, így mai szemmel nézve, hiszen, amint említetted te is, ekkor indult a hét, tehát 68 után vagyunk, igen. Azért történt valamiféle nyitás, itt Kelet-Európában és érdekes mód Romániában is. Azt hinné az ember, hogy akkor a tárt kapuk, tárt karok fogadtak. Hát egy kicsit pontosítani benneteket, akik írni is tudtatok, akartatok, illetve hát a sajtóban szerettetek volna elhelyezkedni, hiszen számos új munkahely, státus létesült. Az egy kicsit előttünk volt, az új munkahely státus, az 68-69-ben volt a megyei tükör, a Hargita, meg az új lapok indulása. Mi 73-ban végeztünk, és 74-ben kerültem a sajtóhoz. Akkor mi már megtörtént mai szemmel nézve a fordulat, de ez fokozatos volt, tehát még nem realizáltuk, hogy vége van a 68-as, 70-es évek vígabb, illetve lazább éveinek, és hát fokozatosan szorul a kapsza, hogy nem mondjam, hogy a húrokat majd csak a 80-as évek derekán kezdett szorulni a sajtó, a magyarság köré, de már akkor lefelé mentünk. Hogyan lehetett ebben a szocialista sajtóban főállású, munkakönyves alkalmazottként boldogulni, egyáltalán ezt kibírni? Hogy élted ezt meg? Hát sokan nem bírták ki. Egy alkalommal én is a padlón voltam, ideg szanatóriumba kerültem. Nyilván kompromisszumokkal lehetett. Nálam még egy másik dolog, a humor is volt, hogy elvicceltük, a politikai vicceknek volt a fénykorszaka, nem mondjam aranykorszaka, ez az idő, amit nem lehetett megírni, meg kimondani, akkor az magunk között viccekbe elsütöttük és kiéltük. Egyébként a kompromisszumok a lényege az volt, hogy megadni a császárnak, ami a császári, Istennek, ami Istené. Hát itt az Isten alatt nyilván, hogy abban az ateista világban a saját nemzetiségünket, a saját kultúránkat, a saját anyanyelvünket értük. Tehát a muszanyagok mellett igyekeztünk, és amit lehetett, azért az olvasónak is nyújtani. És ehhez, hogy ilyen metaforikusan a sorok közt kellett írni, kommunikálni az olvasóval, rákacsintani az olvasóra, van valami köze annak, hogy neked számos írói álneved is van? Ugye a lexikonban néztem utána, ahol azt írja, hogy hát te voltál Palkó Zsolt, Ekés László és Németh Kálmán. Kik ezek az alteregók?
Talán nem ez volt az oka az volt, hogy heti lap volt, és hát egy aláírás egy héten csak egyszer jelenhetett meg. És akkor... Volt egy ilyen előírás, hogy egy újságíró csak egy cikket termelhet hetente? Vagy... Nem mondhatnám, hogy előírás volt, talán ez volt a szokás, talán ezért volt. Ez nem is tartott sokáig, aztán ezeket az álneveket aztán nem is használtam később. Tehát akkor nem fűződik semmilyen, mondjuk így, hogy komolyabb szimpátia vagy antipátia ezekhez a nevekhez. Gondolok arra, hogy a kevésbé népszerű témákat, mondjuk gyárlátogatás és termelési riport álnéven írtátok alá. Így különösképpen nem. Persze megvolt a Németh Kálmánnal a külpolitikai összefoglalómat jegyeztem. Az Ekés László inkább az közművelődés volt. Az Ős az egy kulturális szemle. A Palkó Zsolt az nem különösképpen az apósom és a fiam, illetve a feleségem családneve és a fiam keresztnevéből alakult ki. Ezzel van egy érdekes anekdóta, amikor átjöttem a Szabadsághoz, akkor néha a PZ szignót használtam. Jött a reklamáció Palocsai Zsigmondtól, hogy könyörgöm, nem, mert a cikkeimet neki tulajdonítják. Úgyhogy akkor elmaradt az is. Na most az újságcikkek ugye nagy része egy napig él, vagy egy heti lap esetében, amilyen a brassói lapok is volt, egy hétig. Hogy érzed, abból a korszakból te hagytál-e valami maradandót, olyasmit, amit mondjuk manapság is elő lehet venni, érdemes elolvasni, vagy akár egyszer majd kötetbe foglalni? Igen, volt egy 25 részből álló interjú sorozatom 3 nyelven a cenk alatt, ezt ma is emlegetik, bár én magam túlhaladottnak tartom. Brassói régi polgárok voltak az interjú alanyaim, magyarok, románok, szászok, zsidók vegyesen, de mindannyian beszélték a Brassóban tradicionális 3 nyelvet, a románt, a magyart és a németet. Ez volt a kötőanyaguk. Tehát ez volt akkor az igazi multikulturalitás, és ugyanakkor interkulturalitás, csak akkor nem így hívták, nem voltak még ilyen szerű elnevezések, ilyen politikai korrektség és inter és multikulti, hanem ezt akkor másképp nevezték meg. Hogy működött ez a gyakorlatban, ez a román, magyar, német kulturális és mindennapi együttélés? Milyen volt a mindennapi valóságban? Hogy élted ezt meg? Újságíróként és magánemberként Brassóban, a 70-es években. Igen. Hát ez a multikulturalitás főként mondom a régi Brassó a középnemzedékre és az idősebb nemzedékre volt jellemző. Nagyon érdekes, hogy a 1910-es népszámlálás egyensúlyt mutatott ki a magyar, német és a román között. Nagyságrendben egyenlő volt, ami paradoxon máig sem értem, a 20-as évek közepén a magyarság javára billent ki, és éppen a román világban a magyarázat az volt, hogy az ország közepébe került Brassónak a gazdasági élet elsősorban Székelyföldről vonzotta a munkaerőt, tehát a székelyek előzönlötték Brassót, és ezt Németh László is nagyon szépen írja, amikor Brassóról ír a romániai magyar kisebbségben. Az eredménye az volt, hogy a németek is nagyon jól megtanultak magyarul, a régi brassóiak is nyilván románul is, és németül is az értelmiség, és hát a vegyes házasságok miatt is, tehát ez egy élő gyakorlat volt akkor. Na most már utána ez nem éppen így volt, ugye, mert hát nem éppen így alakult, nem nagyon maradt fenn. Mostanában már ugye az angol és a román dominál az interetnikus kapcsolatokban is. Tehát beszélhetünk így ebben a vonatkozásban is egyfajta illúzióvesztésről, amit meg kellett élned? Az illúzióvesztés az akkori korra vonatkozik. Nekem akkor voltak illúzióim, hogy tényleg a béke és a megbékélés felé haladunk, és csak fokozatosan döbbentem rá, ahogy szűkültek a lehetőségek, és csukódtak be az ajtók, ablakok fokozatosan a 70-es, 80-as évekbe, hogy éppen az ellenkező irányba haladunk.
Hogy értékeled most 70 évesen, hogy milyen karriert futottál be a 89 előtti sajtóban? Hát karrierről nem beszélhetünk, hát én a sajtó közkatonája maradtam. Nyilván benne voltam a rendszerben, hiszen kis csavar a gépezetben, de hát mondom, közkatonaként plafonálódtam. Például 89-ben már rég a kultúrrovatot vezettem, sőt írtam egyedül, és mégsem adtak sem rovatvezetői státust, és ami még jobban fajt rovatvezetői fizetést sem. Hát én azt akkor nem is reklamáltam, mert tudtam, hogy a reklamációnak olyan ára lett volna, amit nem vagyok hajlandó megfizetni, és örültem, hogy legalább nem rúgtak ki, mert hát én akkor magyar főszakos diplomával, meg külföldi rokonokkal nem nagyon fogtam a rendszer kegyeltjei között. A rendszerváltást hogyan élted meg? A rendszerváltást szakmailag igazi felszabadulásként éltem meg, mert hát formailag papíron addig is volt szólásszabadság, de a rendszerváltás után, szólás után is megmaradt a szabadság. A szabadság megvolt, de vajon élni is lehetett vele zavartalanul? Hát a kezdetén igen, később aztán nem. Később aztán egyre inkább láttuk, hogy jöttek a nagy susmutolók, például az, hogy szemünkre vetették, hogy milyen madár az, amelyik a saját fészkébe piszkít, hogy hát ez a mi kis közéletünk ilyen, a magyar narancs, sovány, illetve savanyú, kicsi, de a miénk. És hát ez a mi kutyánk kölyke, hát miért ugatod meg a mi kutyánk kölykeit, és azt inkább védeni kell, hát muníciót szállítasz azoknak, akik tűz alatt tartanak minket, stb. Na, ezek a dolgok engem aztán végképp elkedvetlenítettek, és kedvemet szekték. Értékes útmutatások voltak, az akkori politikum felől jöttek, de hát értékes útmutatásokat azt a régi rendszerben is kaptunk. Én most nem mondom, hogy kitől kitalálhatod. Emiatt hagytad ott a sajtót, hiszen végül is aztán nem a sajtóból mentél nyugdíjba, hanem aktív éveid közül az utolsó 4-5 a tanügyben töltötted. Hát én nem mondanám, hogy emiatt hagytam ott, de ez is benne volt a pakliban. Benne volt. Voltak személyes ellentétek, hiszen nagyobb konfliktusok is. A legfőbb ok, amiért ott hagytam a sajtót, most már úgy látom, mert akkor is úgy volt, hogy megkezdődött az írott sajtó hanyatlása. Zuhanni kezdtek a példányszámok. Bennem megszólalt a vészcsengő, próbáltam a kollégákba is tudatosítani, nem nagy sikerem volt vele. Akkor már 50 felé közeledtem, biztonságérzetem megrendült, és azt mondtam, hogy biztosabb és nyugodtabb vizekre kell evezni. Család is volt, tehát nem csak magam miatt döntöttem így. Amikor arról beszélsz, hogy hát megkezdődött az írott sajtó mélyrepülése, amely végül is azóta is tart, de hát léteznek írott napilapok, hetilapok, havilapok, végül is sok lap megszűnt, de újak is alakultak, akkor ezt hogy értsük? Tehát részedről, hogy egyfajta pánik tört rád, hogy megszűnik a romániai magyar írott sajtó, és nem lesz... Mondhatjuk pániknak, és inkább egy borús jövőkép alakult ki bennem, pedig akkor még nem domináltak a hírtelevíziók, és hírese volt még a netnek, legalábbis nálunk, meg Facebooknak ilyesmi. Ezek a jelenségek aztán később bontakoztak ki, és akkor tényleg ezt igazolták, ezeket a sejtelmeket. Miközben, mikor ezt a műsort előkészítettük, megbeszéltük, akkor folyton hangsúlyoztat, hogy számodra milyen fontos az is, hogy tanárként dolgoztál, tehát a tanári és az újságírói hivatás így felváltva, vagy kéz a kézben is együtt volt az életedben,
és említetted, hogy hát ezzel együtt jár az is, hogy tanári körökben újságírónak, újságíró körökben inkább tanárnak tekintettek. Ez hogy van? Ennek a pozitív hozadékát, vagy inkább a negatív hozadékát látod most fontosabbnak? Mind a kettőt, vegyük humorosan a dolgot. Hát nyilván, hogyha az ember kettőt is művel, két dolgot is, meg egyebet is, az egy kicsit gyanús, és az egy kicsit vissza is húzza egyiket, másikat is, kompromisszumokat kell kötni, és végül az eredményben meglátszik, hiszen az újság, egy igazi újságírás is teljes embert kívánna, a tanárság is teljes embert kívánna, sőt a családi élet is nagyon igénybe venni az ember, tehát mindig kellett innen-onnan csipegetni, hogy valahogy az egyensúly megmaradjon. Kedves hallgatóim, a Sajtóklubban Krajnik Nagy Károly közíróval, tanárral beszélgetek, aki 70. születésnapját ünnepli az idén. Most tartunk egy kis zenés pihenőt, utána pedig készülőfélben levő a rendszerváltásról szóló könyvéről beszélgetünk többek közt, és arról, hogy milyen is, vagy milyen lehet itt Erdélyben manapság a független újságíró. Eljön az idő, amikor hírt hoz a keleti szél. Eljön az idő, mikor az éjszaka véget ér. Eljön az idő, amikor múlik a szenvedés. Eljön az idő, amikor győzhet a józanész. Eljön az idő, mikor a harci zaj csendesül. Eljön az idő, mikor a feltalart por leül. Eljön az idő, amikor győz, aki türelmes. Eljön az idő, mikor a gyenge is erős lesz. Vendégóra. Sajtóklub. Az élő Sajtóklubban vendégem a továbbiakban is Krajnik Nagy Károly közíró, aki idén 70 éves. Eljutottunk a rendszerváltásig, szó volt nagyon sok mindenről, de kifelejtettük azt, hogy te tulajdonképpen nem csak újságíró, szerkesztő, hanem lap alapító is voltál, hiszen 1995-ben ez premier volt, talán abszolút premier az erdélyi sajtóban, Kontó címmel indítottál és szerkesztettél egy közgazdasági lapot. Ez kísérlet volt, egy piaci részt kívántam volna vele betölteni, és hát mondjuk a hajlamaimnak is megfelelt volna, hiszen a gazdasági kérdések is nagyon foglalkoztattak, és hát a rendszerváltás után én nagyon komolyan nekifogtam, hogy a piacgazdaságban is dokumentálódjak, hogy működik, mik a szereplők, játékszabályok, stb. És hiányoltam, hogy legyen többfajta kísérlet volt, nem csak a Kontó. Volt ennél sikeresebb is, a Kontó alig pár számot élt meg, a többiekben is benne voltam. A szomorú tapasztalat az volt, hogy akkoriban, de talán még ma is nem volt igazi érdeklődés ez iránt, és hát mondjuk úgy, hogy egy-két szakportált leszámítva a mai napig sincsen gazdasági kiadványunk, lapunk, folyóiratunk. És aztán szerepet vállaltál a Közmag című gazdasági diáklap alapításában is. Ez a kettő hogy függött össze? Hát ez már nagyon szerény hozzájárulás volt. Nem én voltam a kezdeményező, Pál Gyöngyvér közgazdasági tanár volt a kezdeményező, és Csomafályi Ferenc. Akkoriban éppen egy iskolába is tanítottunk, tudtak az előzményekről, és felkértek, hogy segítsem. Hát én olvasó, szerkesztői, meg ilyen technikai vonatkozásban járultam hozzá a Közmag című diáklaphoz, ami
elég hosszú életű volt, ha jól tudom, a 10 éves születésnapját is megérte, viszont ez sem volt piacképes, hiszen támogatásokból, pályázatokból élt. Voltak más kísérletek is, de mondom, hogy mind a mai napig nem hiszem, hogy lenne gazdasági újságírásunk. Elfelejtettem a közgazdasági szemlét, amit az újjáalakult magyar közgazdasági karnak a tudományos és szakmai folyóirata, az viszont él és működik, és nagyon jó, de egyetemi lap. 2010-ben vonultál nyugdíjba, és aztán 2014-től az Evangélikus Harangszó című folyóirat szerkesztője is vagy, és hát rengeteget közöltél nyugdíjaztatásod után is a Krónikában, más lapokban, könyveket szerkesztettél, stb. Tehát aktívabb voltál nyugdíjasként, mint talán korábban. A nyugdíjazás az egy második felszabadulás volt számomra, hiszen a kötelező munkahely, a stressz és az ilyen-olyan korlátozások megszűntek, és végre azzal foglalkozhattam, ami igazán érdekel, ami igazán foglalkoztat. Egyfajta függetlenséget jelentett, hogy az egzisztenciám, a napi mindennapi nem innen jön, megvan a kis szerény, nagyon szerény nyugdíjam, amiből meg lehet élni, és utána szinte hobbinak tűnt a további közéleti megszólalás, publicisztikai tevékenység. Emlékkönyvet is szerkesztettél és jelentettél meg a Securitate által halálba kergetett dr. Szikszay Jenő brassói magyar tanárról. Felülírjuk Mátyás király címmel jelent meg publicisztikai kötetet 2012-ben, aztán 2 vagy 3 gyerekvers kötetet is elkövettél és kiadtál, és hát Szív egy csücske brassó, válogattad és szerkesztetted a 101 vers Brassóról című antológiát, és a 33 magyar író Brassóról című kötetet is, és a te szerkesztésedben jelent meg Erdélyben elsőként Sánta Ferenc néhány műve. Ugye az Isten szekerén című novellás kötet, valamint a Nemzethatalom erkölcs című publicisztika kötet. Igen, hát ezeket egy dolog köti össze, és pedig, hogy 89 után éreztem, hogy többfajta adósság maradt a régi rendszer után, és ezeket az adósságokat igyekeztem sorra törleszteni, hogy így mondjam. Nyilván, hogy Brassóhoz kötődött, hiszen életem derekát ott éltem le, érzelmileg oda kötődöm legjobban, és hát talán ott is volt a legnagyobb szükség a kultúra, a saját identitás, a saját történelem, a saját kulturális hagyományok összefoglalására, felmutatására, ápolására. A Szikszay emlékkönyv a személyes indítatásból is keletkezett, hiszen kedvenc magyar tanárom, némiképp mentorom és osztályfőnököm is volt. Ez vagy 3 után nyomást is megért, és mind a mai napig szerepel az érettségi találkozóknak a műsorában. 70. születésnapodat egy könyvvel is ünnepeled majd, előkészületben van, megjelenés előtt áll, egy köteted a rendszerváltásról. Hát ez is az adósságtörlesztés keretébe illeszthető. Hát igen, ugye azt mondták, hogy a sajtónak 3 feladata van, hogy informáljon, hogy neveljen és szórakoztasson. Én hozzátettem, hogy az újságíró ugye a saját korának a krónikása is kell legyen, a jó újságíró. Hát ez a 89-re visszatekintő cikkgyűjtemény esszékötet, ez egyfajta megkésett krónikája annak, amivel annak idején nem foglalkozhattunk. Mennyire lehetett új szempontok szerint, vagy új, mostanság előkerült, a titkosítás alól felszabadult, vagy felszabadított
tények alapján ezt a kötetet megírni? Vannak-e újdonságok benne? Újdonságok mindig is vannak. Én ennek a kötetnek a legnagyobb dobásának, a főanyagának a Posgai Imrével készített hosszú, mély interjút tartom, amiben rengeteg olyan dolgot mond el, ami sehol máshol nem jelent meg, se előtte, se azóta. A Posgai Imrével való személyes ismerettséget nagy képűség lenne barátságnak mondani, de nyilván egy bizalmas, közeli viszony alakult ki közöttünk. Voltam vendége Budapesten, ő volt vendégem Brassóban, sokszor végig beszéltük a történetet, és nagy szerencsének tartom, hogy például az erdélyi vonatkozási dolgokat is itt mondja el, és sehol máshol. De kérdeztem őt a Gorbacsovval, a Valessával, a Václav Havellal való kapcsolatairól is, és hát nagyon érdekes dolgokat mesélt, jóvá is hagyta, hiszen ez életében még megjelent az ő rábólintásával. Tehát ez nem egy egyszerű kronológia, hanem egyfajta szintézis is ez a kötet. A rendszerváltás hol, mikor kezdődött szerinted a kötetben, hol van a kiinduló pont, és hát meddig jutsz el? Hol ért véget? Nyilván, hogy nem ért véget, de valahova oda kellett tenni azt a pontot, vagy pontos vesszőt. Igen. A kötet az 89-es évre foglalkozik, de nyilván, hogy az előzmények, az első komoly törések már 10 évvel azelőtt, 79 táján megkezdődtek, amikor volt az afganisztáni bevonulás az oroszoknak, és az olimpiai cirkuszok következtek, és a pénzügyi csőd, a fizetésképtelenség, stb. Tehát egy 10 éves eljedési folyamat előzte meg, és hát a rendszerváltás azt mondják, hogy a mai napig se fejeződött be, és sok igazság van benne, hiszen lezáratlan dolgok, folyamatban lévő dolgok, éppen Romániában is még mindig vannak, sőt, elég sok anyag még mindig zárolt. A kötetbe bekerülnek olyan írások is, amelyek a sajtóban, történetesen a krónikában, ebben a rendszerváltásnak szentelt sorozatban nem jelentek meg? Igen, vannak olyanok is. Ezek utólagos értelmezések, összekötő szövegek, de a kötetnek a 75-80%-a, amely megjelent, akkor a Krónika honlapján már most olvasható, eddig is olvasható volt, tehát a lényeg az megvan. Nem jelennek meg a kronológiák, a képes illusztrációk, és mondjuk egy bevezető, meg egy utolszó, meg személyes dolgok, de a lényeg az már most olvasható a neten. Most 70 évesen, Karcsi bátyám, hogy látod, melyek az erdélyi magyar sajtó legnagyobb gondjai jelenleg? Röviden. Röviden. Hát a legnagyobb gondja nyilván az anyagi gondok, de hát ezt kibeszélték, túlbeszélték múlva összejöveteleken, és stb. Én, hogy mondjam, mint aki a pályaszínről, és most már nem hivatalosan, és nem ebből élek, nem szeretném itt okosan osztani az észt, nem is lenne illő azokkal a kollégákkal szembe, akik nagy nehézségek árán, így ahogy tudják, jól, rosszul, de húzzák a szekeret, és művelik tovább a sajtót. Olvasóként mondanám el, tehát olvasói minőségben, hogy szeretnék több oknyomozó riportot olvasni, szeretnék több jól dokumentált háttérinformációt, meg saját anyagot, átvett anyagok helyett. Ezeket szeretném látni az írott sajtóban is. Említetted, hogy a függetlenségedre nagyon kényes vagy. Igen, hát mondtam, az egyik fő oka az volt a tanárságnak is, hogy amikor nem vagy
anyagilag kiszolgáltatva, nem attól függ az egzisztenciád, akkor szabadabban kezeled a pennát és a tollat. Itt megjegyezném, hogy én azért nem abszolutizálom ezt a függetlenséget. Számomra elfogadható az is, hogy a egyik kollégánk jobbra, a másik balra, a harmadik középre húz, sőt, még az is elfogadható, ha egyszerűen pénzért dolgozik, hiszen a piacról élünk. Sokszínű a sajtó, van komoly sajtó, bulvár sajtó, revolver sajtó, zugsajtó, elektronikus, írott, nyomtatott, mindenkinek lehet szerepe és helye benne. Krajnik Nagy Károly, köszönöm szépen, hogy elbeszélgethettünk. Hölgyeim és uraim, a Sajtóklubban ma a rövidesen 70. születésnapját ünneplő újságíró, szerkesztő, közíró, tanár, Krajnik Nagy Károly volt a vendégem. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, további szép délutánt és estét. Én Mihály István vagyok, viszont hallásra. Énekeltünk egy szebb holnapért, néha széllel szemben is jártunk, a remény csak álmunkban élt, a világból nem sok mit láttunk. Énekeltünk s váratlanul, mégis kinyílt a sárga rúzsa, és mi boldogok voltunk, és nem hittük még, hogy az első villamos már elindult felé.